Szevasztok, srácok! Meg is érkezett a késő délutáni stream. Hát korábban érkeztem, mint ahogy gondoltam. Viszont nem maradok sokáig. Úgyhogy folytassuk is kalandunkat. Ugye ott Fesztőből találtunk egy Mindflyer-t. Találtunk egy elmefalót, egy hát ilyen elhagyatott malomnak az alján, és megetettük őt egy embernek az agyával. Majd elkezdtünk haladni erre felé, ahol vannak ezek a kis questjeink. Közben én, hogy így pihengettem, várjatok, találtam egy olyan glitchet a játékba, vagyis hogy TikTok mutatta nekem, hogy mindig el tudjuk venni az összes goldot a vendoroktól. Úgyhogy most ezt fogjuk tenni. Nyilván nem tőle. Tehát, hogy ez így nulla. Kérdésem az, hogy hol volt az a... Valahol itt, ugye? Tudjátok, az a sárkán szülött csaj, akinek nagyon sok goldja volt. Ő valahol itt volt, ugye? Gyorsan visszanézünk oda. Csak le akarom tesztelni, hogy működik-e. Itt van. Lehet, hogy nem lesz goldja, mivel már egyszer kiraboltuk, de állítólag, hogyha nyomunk egy hosszú pihenőt, akkor respawnol a gold neki. Nézzük csak. Aha, jelenleg nincs goldja, várjátok. Remélem, hogy nem triggerelünk ezzel valami izét, hogy megyünk hosszú pihenni, valami sztorit. Csak teszt ki akarom próbálni. Nem kellett volna kaja se. De mindegy. De triggereltünk, sajnos, srácok, triggereltünk. Ez nagy gond. Ez nagyon nagy gond. Itt a császár. How did you? Oh, it's you. I must have let my mind wander. Enough for you to wander in. Forgive me. I am drained. Ever since you killed Ketherick and took his netherstone, the Chosen's control of the brain has been brittle. It's rebelling against Orin and Gortash fiercely. I suspected that when we took Ketherick's stone, the brain would begin to break free. Those brain quakes confirm that my suspicion was correct. I do not know what happens now when it receives their orders, and I do not dare guess. You feel the Emperor's fear as if it were your own. An elder brain enslaved is one thing. An elder brain unleashed will be the end of everything. Jó, már beszálltam. Beautiful, isn't it? The mighty Prince Orpheus, contained in submissive slumber. Come. You may as well sit a while. Azt hittem, hogy le fog cseszni minket, mert mondta, hogy ne tessük meg azt a Mindflyer-t. Isn't unwelcome. Mit csinálsz? Trying to guard us. The brain is restless, but I am distracted, and my lack of focus is endangering us. I'm haunted by memories. They are relentless. I can think of nothing. No one else. Kire gondolsz? Duke Stelmane, or Belin, as I knew her. I wasn't ready for her death. You thought you were my first ally. Far from it. I have long sought the allyship of others. It is the only way to succeed.
Though my relationship with Berlin was different. De miért szól ilyen pornós zene? Gyerekek, lehet a császárról nyomatni? In a way, but not the way you're thinking of. In life, she was my business partner, back when we ran the Knights of the Shield. Jesus. Difficult task for a mind flayer. Duke Stelmane trusted me, and the city trusted her. I conceived the plot, but Berlin took center stage. It was she who met with the merchants, politicians, and patriarchs. It was she who negotiated deals and signed off on agreements. Her rooms played host to the most important conversations in the city. Together, we brought order to chaos. At its height, everything that happened in that city went through the shield. Through us. I could not have done any of it without her. Just as I cannot do any of this without you. But now, she is gone. Szükséged van egy ölelésre? Jézusom, biztos, hogy nem. Őszinte részvétem. I appreciate your understanding. What I feel is deeper than superficial cures can reach. Be And not akarok entirely polipozni minket. unwelcome. Most people think that mind flayers are soulless husks who feel nothing. I am glad you are not most people. Elmefléjerek. Nem szorítunk meg senkinek a kezét. Köszönöm a megosztott tereszt, köszönjük szépen. Most már mennék, viszlát. Another quake. The brain is rebelling again. I need to focus. And so do you. Jesus Christ, srácok, itt lehetett volna kenyetni a császárt. Ez komoly. Jaj, ne! Jó. Nyugi, menjünk be. Ezt bent beszéljük meg. Ne kint, kérlek. Back again? Want a dagger? Oh, yay! Van goldja, srácok. Csak nem látom. Tehát, hogy nem ellopható. Ugye? Azt akkor nem tudjuk megcsinálni mi. És ezt a zsákos cuccot. Vajon meg tudjuk? Nyomok egy F5-öt. Nem akarom elpazarolni az én goldomat. Tehát nem tudjuk azt sem megcsinálni, jó? Úgy néz ki, hogy ez a hotfix, ez az javított rajta. Mindjárt megnézem amúgy, pillanat. Ja, hogy ez már régi glitch volt. Ó. Ó. Oh, yay! Fuck, nem baj. Want more? Want less? Want us Na. back again? Te vagy az, aki a kovácsok fegyvereit árulja? Yep, that's me. Jó tudni, akkor viszlát. Mogorva fickó, ugye? On the outside, but he's a softy at heart, like molten steel. Also, he's a living legend.
always won best smith in Rivington 7 years in a row. And he says that if I move enough stock, I might even get to have a go on the anvil. Ó! Micsoda kis segnyaló vagy, nem igaz? Oh, yay! Tehát ez így nem jó, ez így nem jó nekünk. Want more? Na mindegy. Megnéztük. Remélem, hogy nem vettük el azt a... Jó, nem. Jó, viszont akkor most megyünk tovább. És pedig valamelyikre rámegyünk a kettő közül. Well, all you want. We've got enough mouths to feed. We don't need. Na várjatok, itt van egy gyors utazási pont, ami nagyon ronda. Most már jó. Exactly. Pleasure isn't just physical, it's the state. Succulent seafood, straight out the sea, take your pick. Azért vették ki akkor a... Értem, azért vették ki a kijelölést a shopokból, hogy ne tudjuk azt a glitchet megcsinálni. Így oldották meg, nice. Itt is van egy járós, egy művész. Műtárgykereskedő. You look like someone whose soul needs feeding. Care to buy some art? Duke. Na jó, azt mondja a játék nekünk, hogy ez a... Oldja meg egy nyitott kéz. Megnézzük ezt. Hear me out. CARESS, CARESS is vannak szobák. Staying in a brothel. I found so many victims for Cazador here. They're the kind of people no one would ever miss. Mi van, Astarion? Nagyon sok áldozatot találtam itt Cazadornak. Olyanok, akik senki nem hiányoznak. Jöjtem, hogy beszélünk villel az emberekkel. A word, if I may. Come to Baldur's Gate, he said. Adventurers get welcomed as heroes, he said. Poxy Drim and his bleeding notions. Kérem szépen, ez a Frajgó Flophouse, ez egy fogadó. Keeping pace. Úgy néz ki. Tudunk felfele menni. Mindenképp arra fogunk menni, csak itt először körbelesünk. Nincs valami érdekes látnivaló esetleg. A pokolba is éhesnek látszol, van egy kis ételem, ami majd már felmelegi. Mi van nálad? Nem kérem, köszönöm. Na jó. Nagyon kevés a FPS-ünk. De nagyon kevés. De miért? És ha ezt kikapcsolom, ez mi? Mindegy. Na, ott van Siri. Witcherből megint. Jó. Üdvözöllek, Deliria. You know these people. Spawn, bound to Cazador.
Ó, just as he tehát ők is once were. vámpíri vadékok, nagyon szép. We'll leave for the Black Mass soon. I only need one more mark. Végre, végre, végre. The master said we have enough. Végre őket is It's látjuk, not srácok. for the master. It's for me. I spent 100 years eating rats and dogs, but soon I'll be free to feast. I want someone there, ready for me. Once the mass is done, and our master grants us our freedom. Sajnos ők sose lesznek szabadok, ugye? Nem lesz feketém, és megölöm Cazadort. Cazador nem fog kiszabadítani téged, fel fog áldozni a szertartás során. Astarion! It cannot be. But it is, and as arrogant as ever. As if you'd know the first thing about the Master's plans. He's going to give us freedom. He's going to give us power. Megmutathatom neked a valódi erőt most rögtön. Nélküle is szabad lehetsz. Nélküle is lehetsz erős. Én vagyok a bizonyíték. De amúgy meg is tudjuk győzni őket, amit nyomunk. I can't say you're wrong. The Master has always been strict, but we're better for it. That's why we're worthy of freedom, of being elevated. And you're just a runt to be put down. Úgy érzem, hogy ezek kapni szeretnék nagyon, vagyis hát ő. Cazador's in the defiled chapel, beneath the palace. Elmondta. What are you doing? Elmondta. I trust him, Petras. The chapel has been there forever, hidden from all. There will be a sacrifice. Oh, enough! Before you get us flayed alive! Please, Astarion, if you're telling the truth, please help Jó, neked us. segítek. He's not telling the truth, and we don't need his help. This isn't over. We'll see you again, brother. Én miért nem tudok ilyet? Én miért nem tudok ilyen eltűnést, ilyen baszó eltűnést? Jaj, ő itt mászkál, mi? Pedig azt kéne, hogy ő így eltűnjen innen. What do you reckon, lad? You trust these steel watcher thingamajigs? You bumped your head recently. Didn't you spot them by the gate? Big metal bastards, even bigger swords. It's all right, well, we can get work repairing them, but what happens when they build something else to do that? It's no good, I tell you. Srácok, úgy kéne itt nyomni. Úgy kéne itt nyomni, hogy nagyon gyorsan kéne. Jön vissza. Nem lát, nyugi. Sense watchful eyes upon you. De Perhaps nem some látott. locks are better left unpicked. Úgy meg lehetne őt ölni, és akkor semmi gond. Mit szóltok? Megöljük őt. De nyilván Astarionnal. És eltesszük a hulláját. Ez jó lesz. Volt nála kulcs. Identical to the one I took from the shapeshifter in the temple tunnels. Oké. What a charmer. Mi volt a hullájában? Úgy, ez gyorsan meg lett, nem?
Volt nála egy kulcs. És az a kulcs az hova tűnt? Ha szabad kérdezni. Ja, ide rakta. Benrir kulcsa. Pillanat. Ez volt Benrin, srácok. Maradjunk annyiba. Nem, Benrin munkavállaló. Közben megkaptuk ezt, hogy meg is oldottuk, hogy mi történt. Egy halott hasonlás bérgyilkostól megtudtuk, hogy a virágos kulcs, amit találtunk, felold valamit egy lepenyházból, valami, igen, ez már volt nálunk. A Frego Flop House-ban található kulcs tökéletesen megegyezik azzal, amit a nyitott kész templom alatt találtunk. Meg kellene néznünk, hát ha találunk még bizonyítékot Lorgen atya meggyilkolásának lepenyházban, aha. Petrát és Deliriát, két vámpír ivadékot testvért a Frego Flop House-ban találtam. Egy régi vadász helyünkön. Elmondták, hogy Cazador már majdnem készen áll egy rituálé elvégzésére, amely hihetetlen hatalmat adna neki, de még szüksége van rám, mielőtt elkezdeni. Azt mondták, hogy a szarpalota alatti titkos meggyalázott kápolnának kerül rá sor, mielőtt köddé változik és eltűntek. A helyzet annyi, hogy ennyi ládát nem fogok kinyitni, mivel hogy nincs annyi tolvajszerszámunk. 6 darab van. Nála nincs, nála 1, nála 2. Oké. Ezért az, hogy ezt így fogjuk kinyitni, ezeket a ládákat. Régi lompos kalap, kösz. Ezért halt meg a csávó. Ünnepélyes öltözet, Jesus Christ, most komolyan ezért öltük meg a fickót. Arany. Jöhet, gyémánt. Napló. Oké. Utazóláda. Rongyos csavarodókra nem kell, erszény. Utazóláda. Hát... Ja. Itt tudunk felfele menni majd. Arany. Ez nem tudom mi. Ez volt Benrir kulcsa nyitotta. Mehet. Dobott egy kis banánt, ahogy látom. De nem. Fájtal. Kedves húgom.
Na nézzük. Rosanna megcsinálta, tényleg megcsinálta, odakint vagy világot látva, az álmaidat kergetve végre egy igazi kalandban. Alig várom, hogy az első bárd eljöjjön a faluba, és rólad és a tetteidről énekeljen. Ő az én húgom. Mondhatom nekik? Aztán majd mesélnek a sárkányokról, akiket megöltél, és a hercegekről, akiket megmentettél. Örülök, hogy nem hallgattál apára. Tudom, hogy jót akar, de miért legyél cserző, ha hős is lehetsz, és remek hős lesz belőled, tudom. Csak vigyázz magadról odakint, Hugi. Veszélyes dolog ez a kalandozás, és azt akarom, hogy épségbe térj vissza hozzánk. Szeretlek, Tricia. Utóirat. Mondd, hogy megszabadultál Dreamtől. Az a fiú éles, mint a kanál, de fel annyira sem hasznos. Micsoda? Érdekes, ezt amúgy elvisszük. Nem akarunk lefeküdni, nyugi, azt adja, nyugi. Ezek a könyvek vajon onnan jöttek ki, vagy nem? Annyit a ládából, de úgy érzem, hogy nem. Tehát ez teljesen üres láda volt, srácok? Én egyet kinyitok, jó? Egyet nyissunk ki. Most ez komolyan üresek ezek a ládákat, csak én cseszem el. Hát látja, lehet, hogy nem kéne széttörni a dolgokat. Az van, hogy itt... The shapeshifter's key fit perfectly. Wow. Now, what's inside? Az komoly. Az nagyon komoly volt. Don't mind if I do. Blood by the bed. A lot of it. Vér. A földön. You notice some blood has pooled on the wooden floor. Ne játszotok, hogy Astaria nem fogja felismerni a vérforrást. You notice the blood's source. A body hidden under the bed. Na, mielőtt még itt megnéznénk ezt a testet. 2 kéz most, 2 kéz 2. 2 kéz most, 2 kéz 2. 2 kéz most, 2 kéz 2. Többre van szükség, nem elég. Dicsőségbe kell burkolnom magam, hogy vérbe takarodjak többé. Micsoda? Mi ez? Nézzük a könyveket. Jöhet. Szekrény. Jöhet. Templomi tervek. A map with Father Logan's name. It seems the shapeshifters were all over the tunnels he used. Tépett pergamen. Oké. Maradhat. Vérfoltos pergamen. Maradhat. Ezért kell elolvasni a dolgokat. Mélyvörös-barna színű, rendetlen foltok díszítik ezt a pergamen darabot. Akik szemben akarnak nézni a retteget úr törvényszékével és be akarnak lépni Bál templomába, azoknak meg kell ölniük a listán szereplő célpontokat, és a holttesteket az abszolút szekta által elkövetett gyilkosságnak kell beállítaniuk. A gyilkosság bizonyítékaként hozzátok el az áldozat kezét, vérbe jár aspiráns. Közben nyomatok a hangomra egy kis... És hát visszaállítjuk a mélyeket. Halló? Szerintem így lesz a legjobb. Mert ez nagyon torzítja a hangomat, hogyha leveszem a mélyeket róla. Lorgen atya. Nyitott kész templom Rivington, megölték. Belin Stelmán herceg. Tündért elfogadó alsóváros, megölték.
Tribles a bohóc, megölték. Alexander, megölték. Franz, megölték. Ha, őket még nem ölték meg, itt vannak. Így hát kaptunk egy kis... Aha. Frissült ez. Megtaláltuk egy balista gyilkos bűve helyét Freygo Flophouse-ban. A rejtek helyen egy célpontlista rész letezi a gyilkos utasításait, öljön meg bizonyos balduriakat, és tegye felelőssé az abszolútot. Lorgen atya a közeli nyitott kész templompapja szerepel a listán. Talán figyelmeztetnünk kellene valakit. Valakit? Aha. Meg kell mutatnunk Valéri nyomozónak. Okés. Jó. Az a vérforkor? Az kell. Aha, ez quest item. Hoppá. Mindjárt megnézzük, srácok, a holttestet is, csak tehát nézzünk egy-két dolgot. De úgy nézem, hogy ez így ennyi. Itt az asztal, jó, nézzük ezt a holttestet. Őnála is van egy ilyen pion kulcsa. Nézzük, akar-e velünk beszélni. Vagy tud-e valami információt esetleg? 5 kérdés. Theon. Gold grind. Gold grind. Jó. Hogy haltál meg? Murdered by my son. Charming. Oha. She mustn't have nursed him enough as a child. Or too much. Ki a fiad? Baldur. Hogy néz ki? Törpe, mint én. Vörös ruhája van. Ez a vörös ruhás törpét már több embertől hallottuk. Hol találom meg a fiad? The corpse remains silent. It does not know. The spell's power wanes. You can ask no more questions. De várjatok, még egyszer fel tudjuk támasztani, nem? Ezt még sose próbáltuk. Ja, de próbáltuk, csak már nem tud ilyenkor beszélni, ez komoly. Akkor lefekszünk ide, és itt maradunk. Jól van. Jól van. Ide mi értelme kijönni? Itt látom, hogy ide fel lehet ugrani. Aha. Majd át ide teljesen. Na jó, meg megnézzük a lenti alsó szintet. Még volt egy lenti szint, ahol nem voltunk. Ki kell nyitnom az ablakot. Lehet, hogy gond lesz. Nem... ez nagy baj. Francba. Várjatok. Amúgy jó, nem gond. Csak egészet nem nyithatom ki, mert mert akkor totál átmegy a kamerámnak expozíció, és szar lesz. Még szarabb, mint most.
Na szóval jó, itt sincs semmi, akkor mehetünk le. Srácok, hol? Hogy jöttünk ide föl? Ha? Nem volt valami létre? Úristen. Látom. Ez egy kijárat, gondolom. A legkomolyabb kijárat. Jó, ja, hogy itt... Oké, nyugi. Vissza. Meg kéne találnunk a Dumbót. A Dumbó... Ő a nyomozó, ugye, a röpülő elefánt. Az lenne a kérdésem már csak, hogy hol találjuk meg őt. Ott van, meg is van, srácok, meg is van. Vizsgáld meg CARESS-t. Keresd meg VOST. Aha, ez a CARESS, oké. Ez a főküldetés. Jó, akkor megyünk a Dumbóha. I won't let anything happen. Look at you. You've been pulling all-nighters to keep watch. I know you have. I don't mind it. Honestly. Well, I do. Which means we're getting a real room. That might be worth a look. Ott is van, oldja meg a nyitott kéz templomgyilkosságot. Kaptunk megint egy frissítést. Megtaláltuk a baliszta gyilkos búva helyét Fragon Flophouse-ban. A rejtek helyen egy célpontlista létre. Igen, ezt már olvastuk. De ezt már olvastuk amúgy. Jó. Tehát most a következő lépésünk az az lesz, hogy be kell mennünk ide. Találkozni Dumbóval. CARESS simogatása. De ez még nem CARESS, ugye? Ez ki ez? Nem ez a törpe? Piros ruhás törpe? Nem, mert ez a fia lenne. Ez Korilla. Hú, de fura nekem ez, olyan, mint egy varlok. Nem, mint egy varlok. An elf. Such temptation. I loved many in my day, but never one so fair. Grace. Elegance, just Kecsesség, elegancia. Csak arra vár, hogy összetörjék. Ó, igen, ismerem a boldogságodat. Ez megint Orin, mi? Egy robosztus törpe, egy bőrkorbács. Ó, azt te kapsz. Ő, azt te kapsz? Vagy félreismertelek? Jó, hogy ez egy bordélyház? Magyarul egy Nem az első választásom, de nem mondanék nemet. Pontosan. I thought as much. Those eyes tell a story. Punishment is your pleasure. Komoly szemek. It's Fion you seek. Our Fiont keresed. A Mr. könyvtárosunkat ma sajnos nincs itt. Mi? A vezeklésednek várnia kell. Más módon is ki tudjuk tölteni az űrt, például egy itallal, egy pár sötét elf, egy másik választ a bűnödet. Mi? Más módon is ki tudjuk tölteni az űrt. Például egy itallal, egy pár sötét elf, egy másik választ a bűnödet.
Ő volt Fion? Ő volt Fion. Ő volt. Jó, nyugi. Mindjárt mondjuk neki csak. Vannak sötét elfek, ez csábítóan hangzik. Twins, yes. Hands of such skill they could turn stone to silk. Your body could suffer no knot they can't untangle. They're through the curtain to the right. A függőn keresztül jobbra van. You'll need coin and stamina in abundance to enjoy their services, but the gold will be as well spent as you are. Srácok, ez nem tudom, fog-e tetszeni Shadowheartnak, de lehet. Sweeting. I'm no fortune teller. If I had a crystal ball, I promise I'd already... Truth is, Fion's gone well missing. And my hands may be skillful, but they were not made to turn every last stone she might be hiding behind. To service is my calling, not to be served. Ó, meg kell találnunk Fion, tehát már megvan amúgy. But I'd be a fool to say no. The girl kept my coffers near over 2 flights up, then turned right and right again. That's Fion's pleasure room, Elminster's library. Here, take the key. I'm listening. Nem mondjuk el még neki, hogy megtaláltuk őt. Ott is van a kulcs. Ja. Na. Akkor most megnézzük ezt a kis törpét. Damn, Hoots! That new batch burns stronger than a pit fiend's fist. I'll take that as a compliment. Take it however you want. But I'll be having my usual from now on. Something's off about this one. On your guard. Oh. It's Raphael's favorite misadventurer. Ó, tudtam, You baszki. put me out of pocket, you know. Raphael bet me 5 soul coins you'd reach the city in one piece. He rented a room upstairs in the hope that you'd drop by. Meglátogatom, de először mit árulsz? Hülyeségeket, jó. Yes, you do. And what better place to do business than in the home of the oldest trade? Take your time. Have a drink. Sample the goods. Go see him when you're feeling refreshed. Jó, srácok, hát akkor itt elboldogulunk, én úgy gondolom. Sár és simogatása. Ja, értem, hát ez egy bordélyház. És ott van a Dumbo. That there's a face I'd remember if I'd seen it. Welcome to CARESS's CARESS. What can Hoots do for you, stranger? You got a taste for ale, I reckon. Ez Sár és CARESS. Maybe. Ah, forget it. My new brew could drop you in the wink of a spectator's eye. You got it, but the new hooch is off limits. Can't have the mams all leaping down my throat if Na I jó. go burning yours. Van 890 gold. Amúgy az azt jelenti, hogy eladunk dolgokat. Az csak annyit jelent. Hogy eladunk mindenféle dolgokat neki. Hát amúgy a tekercseket is el lehetne adogatni. Mert elég sokat érnek, de hát... Vagy pedig géllel megtanulni, ugye ez a kettő. Jó, srácok, ezeket a leveleket nem engedi eladni amúgy. 890 goldja van. Azt én nagyon szívesen elvenném tőle. Úgyhogy ezeket eladjuk neki.
Jöhet. Pleasure to serve. Na, és amúgy mi volt az a ital, amiről beszélt? Azt meg lehetne kóstolni? Gyere vissza, azt jön. Mondott valami specialitást, a ház specialitását, ugye? Forget it. Na, az új főzet. Új főzeted erősen hangzik, kipróbálom. Don't know about that, chum. Hoots Hooch packs a stronger wallop than all 10 of my knuckles. Could beef you up, sharpen your tongue, or knock you out cold. No telling till the first drop hits your gullet. Felpörgetheti, kiélezheti a nyelvet, vagy kiütheti, nem lehet tudni, amíg az első csepp meg nem éri a nyelőcsöved. Mehet a mentés. Kilépett a játékból, srácok. Invalid data. Kidobott, bekresselt. Ó. Az gond. Lehet, hogy a magyarítás véget. Egy pillanat, srácok, egy pillanat. Ilyen megpróbáljuk. Csak tudjátok, mi a fasz. Hol mentünk utoljára? Azt mondja, launching, synchronizing cloud. Valami jó sokáig tart neki, amúgy mert nem akarja szinkronizálni az adatokat. Húha. Csak a stream ne szarjon be, please. Csak a stream ne. Jó, ez cancel. Pillanat. Már is jó lesz. ...107 óránál járunk amúgy game time-ba. Jó. Talán jó lesz. Ajjaj. Olyan, hol menthetett? Biztos, hogy nem itt bent, ugye? Bár lehet, hogy a kis fél szerzett csajnak a dumája után. Na? Haló? Haló, haló? Úristen, srácok, de beszartam. Kidobott a stream is, képzeljétek el. Tehát először a játék becrashelt, majd utána fogta magát a OBS, és így kikapcsolt.
De vajon miért? És van egy rossz hírem. Az Isten szerelmére. Na jól van, srácok. Ez hogy működhet így? Srácok, semmit nem mentett el, amit idáig nyomtunk. Semmit. Szóval ez kegyetlen. Na jó, nézzük. Speedrun. Speedrun. De ez hogy lehet, hisz mentettünk többet, nem? Most komolyan a faszom tudja, hogy mit csináltunk, még mit nem. Már bocsánat. Jézusom. Na most bedobta? Nem. Jó, srácok, újra meg kell beszélnünk mindent mindenkivel. Gyerünk. Ne haragudjatok, srácok, de ez kegyetlen valami, esküszöm. Ez komoly? Nyomok egy mentést, folyamatosan menteni fogok, mert nem ment magától a játék. Azt se tudom, hogy itt mit lootoltunk, de most már nem lootolok semmit, akkor... Úgyhogy ez kegyetlen, hogy ez így történt, sajnos. Itt volt az asztal, amit kellett megtalálni, ugye? Ez volt a fontos. Illetve itt egy hulla. Igen, amúgy ő itt fion. Jó tudni. De nem itt voltunk. Hol van a... CARESS. Jó, de itt, jó. Többiek lejönnek, ahogy akarnak. Meg kell néznem a Twitch-et, srácok, mert nekem azt mutatja, hogy hogy ezt 2 videóra tette szét most. De hát remélem, hogy nem. De. Sajnos 2 videóra vágta szét ez a... Fú, te. Hogy lehet ilyen ízetlen valami? Többiek lejönnétek, kérlek, vagy mi van veletek? Kegyetlen. És idáig nem volt, ja Istenem, nem volt desktop audio, de ezt miért csinálja amúgy? Miért csinálja velem ezt a játék?
The flop house. It has plenty of spare beds. It will when you've met the drow. We can bunk with 10 other people. Legalább megírhatnátok a csetre, srácok, komolyan, hogy hallott, te hülye, nincsen a játéknak hangja. Vagy valami. Most már van hangja, nyilván. Na, nyomjunk egy mentést. Na nézd meg a fejemet is, milyen sötét lett, baszki. Bocsánat, srácok, egy pillanat. Remélem, hogy kibírja ez a stream valahogy. Meg ezt legalább meg akarom itt nézni, és ennyi. Ezt a helyet, és aztán végzünk is. Elf, such a sturdy dwarf. It's well, we've other ways to fill your void. That you'll need coin and stamina in abundance to enjoy their services. Truth is, Fion's gone well missing. 2 flights up, then turn right and right. I'm listening. If I must. Nem jó. Nem ő vele beszélünk. Forget it. Ő vele kell beszélni. Damn, who? I'll take it. Something's up. He rented a room upstairs in the hope that you'd drop by. Take your time. És most nyomunk ismét egy F5-öt. Ne haragudjatok, srácok, nem tudom mi van ma a géppel, meg a streammel, meg az Twitch-el, meg az OBS-el, nem tudok rájönni. Forget it. Could beef you up. The man Willnek nem tetszik, hogy kipróbáljuk az italt. First one's on the house. So, don't come bawling to me if your big toes fall off or your tongue coils in a knot. Most mi volt az? Ez Willnek nem tetszett, mindjárt megnézzük. Megisszuk. Hallod? Baszki. A italot báránnyal változtatott. Ez nem jó. Ez nagyon nem jó, srácok. Ez nagyon nem jó, mert nem tudunk menni kurvázni. Egy bárányként, hogy? Aj. A Stream Manager azt mutatja, hogy 1 órája megy a stream, a OBS azt mutatja, hogy 9 perce megy a stream, a Twitchre, hogyha felmegyek, akkor most már két videó stream lett, 2 VOD. Minden mást mond, és mást ír. Na jó, ővele ugye beszéltünk, itt mentettünk. Go see Raphael. Then I might let you buy me a... Aha, tehát ő is egy ilyen nyugi. Srácok, itt nagyon sok minden lesz, ugye? Azt nézd meg, hogy nyomatja. Ról királynő, a fosztogató. Nem szeretnék Raphaellel találkozni most. Úgyhogy azért nézem át a helyet. Akkor ide bejöhetünk, hogy már be is jött a Astarion. Oké. Jaj, ne! Itt van ez a csáv, akit elzavartunk, srácok. Jézusom, nem fog engedni, hogy izéljünk a nőkkel. Várjátok. You can stare as much as you like. Hát én nem stérelni akarlak. My. Oh. I can tell you are a special one from a single glance. You have but to ask, and we can grant you a moment. Hoppá, srácok,
forró pillanatok fognak következni. Úgy érzem, hogy a Shadowheartnak most valamiért nem fog tetszeni, de... What do you think, silly? Love, of course. Hot and vulgar with me, or sweet and sincere with my sister. Te vinném a Trust me, hugodat. you don't want to miss my signature Mesobaranzan love trick. And is that your partner with you? What a gorgeous couple. Perhaps we could come to an agreement. Abba, micsoda? Na várjatok, Shadowheartnak bele kell egyeznie. Ti ketten kísértetiesen hasonlítotok egymásra, szeretném igénybe venni szolgáltatáidat, hölgyem. Fel akarok venni, szép fiú. Megállapodás? Mi a megállapodás? Ó. We want both of you, silly, at the same time. There's an idea. If you're comfortable sharing, so am I. What? Mehet, srácok. Mehet. Charming. There must be a sprinkling shower of gold first. Hát, ne vicceljetek, hát. Persze, hogy mehet. Let's go. This is thrilling. Ez nem gyerekeknek való tartalom lesz, úgy értem, úgy érzem. Ők elmentek. Ez gond, hova mennek? Várjatok. Amúgy, srácok, ez tudja, hogy Orin lesz. És valami át fog minket baszorintani, vagy ilyesmi. Na menjünk, kövessük őket, aztán meglátjuk. Tudja, hogy lesz benne valami csiki-csuki. Hogy felvisznek Rafaelhoz, mi? De most... Hey! Carla még Will nem jöhet. Csak mi megyünk. Hova mentek? Srácok, hova mentek? Hát nem ide. Jesus Christ, hova mentek, srácok? Jogi, meg lesznek. Nem hagyom el, ne féljetek, megtaláljuk őket. Megtaláljuk őket. Ott is van. Ott is van. Hát kérlek szépen, itt nincs bent senki. Hát kicsesztek velünk. Ördög barlangja. Az a baj, hogy itt lesz a... Devil's Den. Ez gond. Ez nagy gond, srácok, mert itt már Rafael van. Aha, Jogi. Itt van. Ott van. Na, mit szereztem nektek, fiúk, lányok? Mit? Mi sötét örömök? Ki beszél? Ott van. 18 éven aluliak számára nagykörű felügyelete, melyet ajánljuk. Shall we? Mormolj egy gyors imát a lélegzeted alatt, hogy ez ne folyjon verekedésé. I hope you're not afraid of the dark, my darling. I must snuff out the lights before we Srácok, begin. itt ez nem így fog működni. Ez mindenhogy It's Orin. all part of the experience. Ez tudja, hogy The Orin. room is bathed in total darkness, so Ez there is biztosan Orin nothing lesz. to distract from your ecstasy. Vagy kirabolnak minket. Hoppá.
The lady, Nim, moves your hand to where the clasps of her blouse lie. You know, I had a dream just like this once. Óha. I'm surprised you needed the two of us for this to happen, but I am so glad it has. Oh, Empyrean High Priestess, let us worship at your altar. The drow siblings fall to their knees in mock prayer towards Shadowheart, lavishing caresses over her thighs. Ez mi, srácok? Ez komolyan megtörténik? Ez... Azt hittem, nem akarsz egy vallásos rendet vezetni, Shadowheart. I could get used to this. The night skips on, filled with fantasies Shadowheart seemed all too primed to suggest. Az komoly. What in the nine hells would you do with it? Beszéljünk vele. I didn't think I'd live to see the day when Lae'zel turned her back on Vlaakith. But all things considered... De most erről beszélsz komolyan, Shadowheart. Ennyi? Give me a moment, for pity's sake. You've exhausted me already. Nem bírják, srácok, nem bírják. Quickly, but not that quickly. Na. Even in the best of times, it's an oasis of pleasure and calm. In the city's chaos, with Baldur's Gate preparing for war, the caress feels like the final flicker of a beautiful flame before darkness falls. Hát azt hiszem, hogy megvan a kedvenc helyünk a játékban, CARESS. Give me a moment. We recovered quickly, but not that quickly. Jó, hogy van ennyi goldja. És nincs mit eladni. Jó. Akkor én azt mondom... Kapott a szekrény. Itt vannak a ruháink vajon? Nem. A zsiványfalatka. Na. És itt nincs valami rejtett cucc. What in the nine hells would you do with it? De már hallom. Hallom a Rafaelt. Már nyomatja a dumát itt. De egy ruháink hol vannak, srácok? Csak kérdem. Most komolyan így fogjuk nyomni? Hát nekem jó. Nyomjuk így. Gyere, Shadowheart. Gyere, vissza kell mennünk a többiekért. Itt vártok. Hellótok. Csá. Nézzük, srácok. Volt egy kis elintézni valónk. De mindegy. Hogy ő velük? Dehogy is, azt se tudom, kik ők, ne vicceltek. Hogy a sötét elfekkel? Dehogy is, srácok, dehogy is. Na, srácok, vegyük vissza a ruháinkat, csak vicceltem. Shadow nem akarja visszavenni, úgy látszik. Nem ide akartunk jönni. What?
Először egész helyet át akarom fésülni most már így, hogy megvolt az örömünk. Itt jöttünk be. Nagyon jó. Akkor itt akarok beszélgetni még. Ő vele. Nine hells! You followed me all the way here? What could you possibly want with me now? Ja, akkor nem mond semmit. Hála az égnek. Az csak egy polgár, jó. Itt vannak ők, hát most hagyjuk őket békén szerintem. Ez kifele vezet, ugye? Bár van ott valaki. Ja, jó. Akkor ide hátra jövünk, itt megnézzük a dolgokat. Jó, rendben. Ő neki picit csak a HP ahhoz képest, hogy egy NPC, nem? The two men bark softly to each other. A single name reaches your ears. Nine Fingers. It's a name you know. Nine Fingers is the head of the guild, a criminal organization operating inside Baldur's Gate. Kilenc űrről beszélsz, nekem dolgom van vele. Az komoly. Oh yeah. Seems everyone's got business with her. Heard the gal met her match. The new kingpin? All meat and muscle, that one. And wild as a werebear. If he's looking to oust Nine Fingers, my blade's got his back. Sounds messy as the ninth hell. Must be why she called us to help. Is that right? The way I heard it, you Zent cut a deal with the new... Hold on. Hey, you still lurking about? I don't remember inviting you to the party. Meggyőzzük őket. Look, this subject's not safe. You selling your services, beat feet to the Guildhall. Lower City, Basilisk Gate, Guildhall. And that's all you're getting from me. Nice. Now scram! The chat's officially closed. Nice. Jó. Kaptunk egy kis információt. Látjátok, van a sima polgároknak, azoknak csak ilyen 5-6 HP-juk van. Na itt van a izé közben. A Dumbo. A Valéria. Another case closed, another bottle Holt részeg a csávó. Huzzah to Valeria! Hang on a sec. I recognize that face. You were talking to Yanis after I left the temple. Ez mekkora csávó, ez milyen nyomozó? Bet she's put you up to something. Izé, kuplerájban van, be van baszva. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night? I know that look. You remind me of Devella. Fine. If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? Morgan atya meggyilkolása csak egy része egy nagyobb összeesküvésnek, bár hát ami mindet elma. A Baal plot? You as well? Devella's been harping on about Baal for months.
fancies herself something of an expert. Jó, most már tudjuk, hogy it ez was a just a bunch of elefánt conspiracy hülye. codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine, I'll bite. Ráharapok, mi az elméleted? Ez nem elmélet, bizonyítéka van rá. Ez a dokumentum olyan információkat ad, amelyeket a gyilkosokat, a bálisták, oké? Miért mondja már neked? Nem úgy hangzik, mintha érdekelne. Well, that's just insulting. I am an investigator, you know. But I'm off the clock. And this is Devella's pet project. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Song Tavern. Show her the list, and I'll stay and inform the Fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Tehát őt amúgy nem nagyon érdekli most az ügy. Hogy nyomja? Well, what are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Move! Hogy nyomja? Rafael szolgáját, Korillát, CARESS-ben földszintjén találtuk meg. Azt mondta, hogy a gazdája a legfelső emeleten vár minket. Oké, mindjárt nyomjuk, mindjárt megyünk oda. Hallottunk néhány pletykát, a CARESS-ben 9 ójót, a város bűnözői céhének vezetőjét egy új szereplő fenyegeti a területeken. A kő úr. El kellene mennünk a cégházba, hogy többet megtudjunk, oké? Fiont, megtaláltuk Fion holtásra, el kell mondanunk, oké, elmondjuk neki akkor, srácok, és aztán megyünk fel Rafaelhez. Dumálni vele. Csak előbb elmondjuk ittennek, hogy meghalt, akit keres. Your pleasure is mine, sweeting. Van más lehetőség is a társaságra? Nisha, our lovely nymph. Nympha. She's engaged in the nymph's grotto on the top floor, sweeting. The client's a favorite of hers too. I doubt you'll be able to tear her Meglássuk őt away. is, srácok. But we are blessed to have a devil in residence at the moment, a temporary guest. But he asked that I send any potential clients his way. Everyone who's paid a visit looks quite changed Wow, a by the Rafaelről beszélünk, ugye? Megtaláltam Fion holttestét, meggyilkolták. Murdered! Ye gods, the poor thing! Oh, by the mother of cats, I pray she didn't suffer. I'll miss that face. Else, the regulars will miss her more. They swarmed her like honeybees at the hive. Oh. Losing Fion slashed a big hole in my coin purse. I should get to replacing her. I can spare a little something and a smile. I hope you can make do. Anything else on your mind, sweeting? Indeed he did. Exceedingly handsome. And with Megyünk a Rafaelhez, voice. srácok. Meglett a quest. Azt hiszem, ugye? Most mi van? Ezt adta nekünk a nyomozó, az alvárosi bérlet. You're looking parched, sweetheart. Else, darling, another sip and I'm like other hankering for spicier flavors. How about you give me a taste?
What'd you say, doll? Have a sit on my lap. Let's see what pops up. Darling, how you set me a quiver. You are a beast among men. No, a dragon, setting my phoenix nest aflame. I shall slake your thirst, dragon. You will part your lips and drink of my essence. Oh, I will drink your essence. Hoots, order up! Another tankard for the fist. Oké. Tetszik ez a CARESS. Idáig mondom, ez a legjobb hely a játékban. A HP-jukról tudjuk megállapítani, hogy kivel kell beszélni és kivel nem. Ez komoly. Mondjuk ővelük nem. Ja. Ez a dokkokhoz vezet, így van. Jövünk még feljebb. Jó, megérkeztünk ide. Aha, itt van a nimfa. Ő ottan nyomatja. Hoppá! Hát srácok, CARESS it's on. Tell me, am I beautiful? More than beautiful. You are the aurora stretched across the north skies. You are the golden dunes swept across the Calym. You are the fruit of the forbidden palm, soft on my skin. Miket látunk ebben a játékban? Miket? You are my sin and salvation. Hát sajnos ezt félbe kell szakítsuk, hölgyem. Your parasite stirs, and you gaze at the nymph through the flaming fist's hungry eyes. Your muscles shiver with her longing. Your skin burns with her heat. What's wrong, Jara? Az gond. What are you? Wait, I know you. Honnan? Mi? Jól néz ki, nem bánt, hogy csatlakozom? I most certainly do. Jara is the most valued. Your face. The Absolute has shown me. Jara, what's going on? Who's this man? A srácok, mi a szar? Your head screams in agony. The change has come. Pustules boiling beneath your skin, your bones twisting, Jézusom, mi történik vele? And suddenly, silence. What's happening? Átváltozik. Úgy tudtam. De most miért kell a... Aha, földrengés van. De hát miért kell vele harcolni? Tehát... Pszichikus. Jaj, de feltételesen értem. Hát jó, ő hal. Ő nagyon hal. Ennyi. Megkóstolhassuk azt a Rionnal, de mindjárt először megütjük őt simán. Sounds like fun.
Aha, ezt nagyon kapta. Na és most olyan csatlakozhatok? Hells. I'd heard tales of mind flayers. Talons sharp as daggers and tentacles yet more fearsome. But no tale did justice to its ethereal beauty. It floats like a butterfly. Its blood shimmers like silver. Egy szó fúj. Valóban gyönyörűek és nagyon Is it halálosak. not in the Illithid's barbarity that we find its splendor? Your eyes are no less monstrous, I assure you. A lesser woman might be frightened, but I am no less a woman. Her gaze intensifies. Your breath quickens and your heart skips a beat. Mert? The woman's senses are heightened and her fire stoked. The mind flayer is no mere curiosity, but an object of desire. Ennek a nimfának nyugalom, semmi baj. A lény felizgatott, ugye? Why should I deny it? My urge is as natural as the grape upon the vine. But perhaps there are other flavors that might satisfy my palate. Rapture. Close your eyes and listen. Mentünk, srácok, mert lehet, hogy ide nem jött Shadowheart. De már be is van csukva a szemem, miről beszélsz? Shadowheart mindig velünk tart. You see only darkness. Her voice shines through it, warmer than the sun, yet cooler than night. Mindenki becsukta. Here, there is no suffering. Here, you want for nothing. Here, you are anything. You have one word. Tell me, what will you be? Ha megnyomom, hogy gazdag, akkor kapok aranyat? Tisztelt, hatalmas, elégedett. You are more than contented. You are at total peace. Your belly is full. Your mind rested. Your eyes bright. No more will you hear the clang of steel on steel. No more will you fear the cry of a wolf, the growl of an ogre. You are warm. You are safe. Your flesh shivers, your heart bursts. True ecstasy for one fleeting moment. Open your eyes. I'll remember you, and you'll remember me. Az komoly. Mit csinált velünk? Mi volt ez? If you seek rapture, find it elsewhere. I wonder, is that? No. An ordinary lamp. Pity. Oké. És enged lootolni, nem nézi lopásnak. Akkor elvisszük, amilyen van. Hogyha neki nem fog hiányozni. Na jó, itt voltak valami. Watch your back. Ez. Belépőjegy. Ez a belépő engedélyező viselőjének a kíséretének a belépést a Worms Rock Audience ja, oh, nice.
Ez kell. Oké. Oké, és ott van CARESS szobák kulcsa. Az komoly. Nagyon van, mehet egy mentés. Nagyon tetszik ez a hely. Itt is ide is bemegyünk, itt nem voltunk, azt a széket nézzétek. Sebészeti ágy, abba a pillanatba. Ez is tüveg finom. Ott a naplója Fionnak. Ja, ez a Fion szobája, srácok. Oké. Kutyanyakörv, de... Ez a törpecsaj... A zenedoboz... Ez a törpecsaj jól nyomhatta. Mármint, hogy What's next, I wonder? Készen álltok, srácok? Ott van. De mi ez volt Shadow Hearton eddig is, nem? Mindegy. Pillanat, valami történt. Na jó van, mehetünk tovább akkor. Careful, I bite. I bite. Go. Ugye meg itt nagyon-nagyon-nagyon sok dolgunk lesz. Mármint itt a városba, el kell mennünk Cazadorhoz. Meg ki tudja mik. CARESS isn't just about wetting your whistle. It's dancing. Na, ez pedig az ördög barlangja, menjünk. Üdvözöllek, Rafi. Rafaelnál van boss, kitrak boss. Na jó, srácok, egy pillanat. Ezt meg kell nézni, mehetünk. You must hear me, devil. I will do whatever it takes. Give you anything you ask. There is only one thing in Halljátok a this zenét? world that I desire. You do not have it. And Az a you legbaszobb zene egész játékban. Csak mondom. Must help me, Raphael. Ez Rafael For the sake of zenéje. my people. Hush now, Voss. These guests may not know it yet, but they want the same thing that you do. And unlike you, they have something of value to offer in return. Whatever you discuss with this devil, I must hear of it. Find me below in the tap room, once you're loosed from his claws. Mi történt Vosszal? Nincs meg a fél füle, meg a fél arca. Kitrak Voss. A nagy sárkány harcos. Sárkány lovag, levágták a fülét. You came. Not to my door, not yet, but to the final reckoning. Oda is elmegyek, Rafael, ne One félj. more thing before we begin, though. Na mondjad.
For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. Az csúnya. Unsettling. Egy csettintéssel kivette a parazitát belőlünk. Ezt nem úszhatod meg. Üresnek érzem magam, mit csináltál? I gave you back your privacy by shutting that illithid in your pocket. Out of your mind. It can't. Ez hülyeség. Amikor kértük rá, akkor nem tudta megcsinálni. What's the catch? Most bízunk meg az ördögbe. Beszélj, mondd el, miért hoztál ide. I brought you here because I'm true to my word, and I can make all of this De már nem akarom, hogy eltüntesd fel. Megváltoztak a dolgok. You and your lovely friends can remain blessedly free of tentacles. Történtek dolgok, Rafael, amióta utoljára találkoztunk. Unless some have already sprouted in places I can't see. Let us speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far, but no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Orpheus? Very perceptive. Yes. I can give you the means to break him free. Érdekes, hallgassuk. Menj tovább. The Orphic Hammer. An artifact capable of shattering the chains that hold Prince Orpheus is held securely in my House of Hope, even now. Nagyon kényelmes, hogy pontosan azt kínálod, amire szükségem van. Isn't it just? And it's even more convenient that you can give me exactly what I want in return. There it is. Of course. Mit remélsz ettől az egészről, Rafael? Power. You free Orpheus, and in doing so save the city, the Sword Coast, perhaps the whole world, and your own precious skin too. Srácok, mit akar? You give me the crown that dominates the Elder Brain. Ó. Tehát a koronát akarja, amivel irányíthatja a világot konkrétan. I have craved it ever since the arch-wizard CARESS created it, long centuries ago, and brought doom to the Empire of Netheril. That was the great age of humanity, and Netheril's flying sky cities were the apex of civilization. I was there the day it all fell apart. Entire cities plummeted from the sky like angels with broken wings. The screams, oh, the screams. Hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. It was not a happy meeting, and CARESS was responsible. Not driven by malice, but by ambition. He forged a crown imbued with all the powers of magic. A crown that would make any who wore it a god. Men cannot contain so much power.
The crown destroyed its creator, and his empire Tehát istenné akar válni. CARESS' folly, the bards and scholars call it. I call it hope. The hope of creating a better world, and the perils Hát a világuralomra of vágyik Rafael. I knew then that the folly of mortals could be the triumph of devils, and that I could use that crown to unite the nine under one archdevil supreme. Me. Zariel wouldn't like that much. But even I'm not so desperate to spite her I'd put the hells in this bastard's hands. Mi történt a Waterdeep varázslójával? Ja, nem tudjuk megnézni, ez komoly. A gondolat, hogy te uralkodsz minden 9 pokol felett, nem tölt el örömmel. Szerintem fantasztikus ördög. Legfelsőbb lenne belőled. You're too kind and extremely insightful. With the crown, I would impose perfect order, unity, efficiency, control. My kingdom would control its borders and stay within them. Hidden. The archdevil Mephistopheles snatched up the crown and squirreled it away in one of his vaults. He is not more than a frigid archivist. So much power and potential kept inert. He made a miracle into a museum piece. I raged. But only for a decade or so. Then I waited. Ever watching for more than 1,000 years. Vajon fogjuk látni Rafael valódi formáját valaha? A misadventure. And these chosen, who have caused you so much trouble accidentally, did me a favor. They brought the crown back into play. Biztosan nagyon bosszant, hogy néhány halandónak sikerült ellopnia a koronát, miközben neked nem sikerült. Miért vagy olyan biztos benne, hogy megkapom a koronát? It is inevitable. When you destroy the brain, and you will because you must, the crown will be yours for the taking. And when that moment comes, you give the crown to me. In exchange, I give you the hammer now. A simple transaction, it seems, but it's more than that. He's offering you an alternative to the mind flayer in your head. Take Raphael's deal and you could free Orpheus. With Orpheus free, you would have no need to rely on the Emperor. But there's no guarantee that Orpheus would be on your side. Yeah, as a narrator. You'll have to fulfill it. You'll have to deliver the crown of CARESS to the devil himself. He claims his ambition is to unite the hells, but can he be trusted to stop there? Do you trust him more than you trust the Emperor? What the fuck? Nem egyezhetünk bele, ez egy paktum, srácok, ezt nem fogadhatjuk el. Mondta a narrátor, mert én az volt a tervem, hogy elfogadjuk a paktumot, és hogy odaadja a kalapácsot, kiszabadítjuk Orpheust, és amikor megöltük az agyat, akkor megöljük Raphaelt. Az volt a terv. Így magamba a fejembe, hogy nem adjuk oda neki a koronát, de a narrátor most mondta, hogy nem tudjuk megszegni a paktumot, tehát oda kell adnunk neki a koronát. Én magam fogom irányítani a koronát. Oh, I'm sorry, you were serious? The crown has laid low all who attempt to harness its power. Arch-wizards, emperors, gods.
It would tear you apart. What? You can't be serious. Right here. You'll find everything is in order. Ne. The moment I have your signature, you will have the means to free Orpheus. The hammer. Ne írjuk alá, nem akarom You aláírni. guarantee the crown will be mine once the brain is defeated, and I swear that I will never use the crown to dominate a mortal. Nem írjuk alá. Megy a mentés. Megy a mentés. Mi történik, ha nem adom át a koronát, amikor eljön az idő? I will come to collect. If you refuse to give me the crown, I collect your souls instead. And then we all gather in the House of Hope. Me dressed in my finest silks, you skinless, hanging from a hook to watch as your world dies. Milyen nyomásokat rak ránk ez a csáva, nem írom alá. I won't stop you. But time is running out. So don't stay away for long. If you see reason, I'll be here, waiting. Right up to the moment the world ends. Jó, megkaptuk a 3 új napló bejegyzést. Akkor az ördöggel. Visszautasítottuk Rafael ajánlatát, de az ördög azt mondta, hogy még mindig ott lesz. Ha meggondoljuk magunkat, az ajánlat továbbra is nyitva áll. Orpheus kiszabadítása. Megtudtuk, hogy az asztrális prizmon lévő Orpheus láncaival való megszabadulása kulcsa az Orphikus kalapács. Ez Rafael birtokában, így talán a legjobb esélyünk, ha felkutatjuk a pazar lakhelyét a pokolba, a reményházát. Ó, tehát el tudjuk lopni azt a kalapácsot az nélkül, hogy aláírnánk a paktumot. Segíts Kitrakmosznak, jó srácok, ez viszont már következő streambe fog megtörténni, ami holnap reggel lesz. Nekünk ennyi fért bele mára, nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, köszönöm, hogy itt voltatok velem, és hát, CARESS. Kedvenc helyünk a játékba. Viszlát, sziasztok!